Aztán nem ezt a jár vagyok, és szeretnék benneteket invitálni erre a csodálatos Toyota Hiluxos Jeep túrára. Sziasztok! Vagy menj oda vissza, ott ahol az előbb jöttünk. Zoltán! Ott akkor majd át, nem egyenesedik itt a nagy sáv. Ott oldalról mész, és majd befordulsz jobbra, csak arról megy. Aha. Érted? Mert közben biztos, hogy nem írsz átmenni. Nyomjad neki, nyomjad be! Át kell, hogy menjünk azon a hatalmas sávtengeren. Akkor hol? Merre? Még vagy egy kicsit. Igen, elfordulunk arra. Erre, gyere. Merre? Balra. Ja? Akkor itt? Arra szeretnénk menni, oldalról nagyszülő felé. Aha. Igen, És akkor így nem tudunk csak egy sportát venni. Aha. Mi csak ne gyorsan, menjél bele, ne csúszunk az átból. Ott majd. Júj! Ez itten csúnya lesz. Erre, ugye? Így van, majd Csúnya oda lesz. befelé megyünk meg. Jaj! Aha. Jaj! Erről nem beszélyes. Nem veszélyes? Nem beszél, csak vele ragadjuk! Júj! Befelé. Nyomjad neki! Túljad, ne állj meg! Nyomjad! Ne engedd el! Nagyon kemény vagy! Megyünk mind a szerpentine! Jó! És két oldalt áropolunk, hogy vigyázzam, majd így megy egyenesen. Júj, nyomjad neki! Nyomjad! Nagyba ragadjuk! Nyomjad! Remélem, hogy szétült kaptatok az élményből. És én ennek közel is velem tartatok. Sziasztok! Nagyon összehívták. Áropon meg nagyon nagy bukkani.